Volna? Nem, fölvetted? Nem, fényképen akar. Azt hiszem, hogy minek kész, hogy hozzon gyomornyutat. Igen. Nekem. Igen. Szállágon szét mindjárt. Mi a baj abban, hogyha azt mondja, hogy gyomornyugtató? Most már ez is zavar. Hát kecseg. Nem, a renni-e. Nem most ér renni, hanem a renni-e. Nem? A tortillján szétüté. Akkor. Ugye, fóliásról raktam be. Szerinted szőke vagyok? Nézzél már a fejemre. Istenem, nekem! Yeah. A sajtos fogolyatás pénzát csinál, ne odafigyelj éget. Két napja. Na, ezt sem tudom valaki, ennyi tésztát begyúrtam, ennyit. Ezt mindet én gyúrtam be. Én gyúrtam, nem ő. Nem, én gyúrtam be. Drágám. Telement a körbe milyen tészszarokkal. Meg kellnek egy nyúkálnak. Fúj. Azt a... Szepsi. Gyere. Nem töltött belém a kezedet. Ne, meg akarok ölelni. Nem szoktál egyszer csak úgy De ölelkezni. hidd már lett, azért mert szerint le. Igen. Látom el. Ezt szeretem. Hájas tortilla. Fél adag. Ha látszik? Azt igen, bőrszítom. Hagytam. Jó? Nincs? Lekötjük meg velem. Gyere! Oda-arra. Pedig, szivatja az agyam. Állandóan szívja a vérem. Finom, csak maláj. Amúgy neked nem kéne a konyhában lenni. Ha? Neked igen. Nekem lehet. Akkor nem. Ja, akkor azt mondjuk, hogy én vagy dobró?
Mind.